Dentálhigiéniai kezelés elengedhetetlen. Tehát enélkül nincs sikeres konzervatív kezelés, nincs sikeres sebészeti kezelés, nincs sikeres parodontológiai kezelés, de ennek egy nagyon jó és hasznos és nagyon izgalmas kiegészítője a szájüregi probiotikum. Mark Ruber Bence vagyok, parodontológus és implantológus szakorvos, 2018 óta dolgozom Budapesten a parodontrendelőben, illetve Tatán a marosi dentrendelőben, és hát elsősorban parodontológiai és implantológiai esetekkel foglalkozom. A prevenciós kongresszuson adok elő az orális probiotikumokkal kapcsolatban, ezeknek a karieszprevenciós és a parodontológiai alkalmazásáról. Hát az orális probiotikumok egy nagyon új és pezsgő, sokat kutatott terület a fogorvosláson belül, nagyon ígéretes tudományterület, és most már az elmúlt 20 évben egyre inkább látszik, hogy számos pozitív hatásuk van, nem csodaszerek, nem váltják ki például a rendelői professzionális tisztítást, akár a depurálást, akár a köretet, viszont nagyon jó szolgálatot tesznek, sokkal jobb eredményeket lehet elérni probiotikum használattal és rendelői tisztítással, mint csak rendelői tisztítással. Ugye a szájüregi mikrobiom egy nagyon összetett rendszer, egy mindennel összefüggő szövetet alkotó struktúra, és az orális probiotikumok tulajdonképpen ennek a működését változtatják meg, egy picit megváltoztatják az összefüggéseket. A lényeg, hogy a gyulladást okozó baktériumokat visszaszorítják, vagyis egy mikrobiom egyensúlyát picit eltolva gyulladásmentesebb irányba segítik a gyógyulást. Biogaia prudentis az orális probiotikum két különböző laktobacillus baktérium törzs kombinációja. Ezek hangsúlyozottan törzsre jellemző hatások, csak vannak más laktobacillus törzsök, amikre ez nem igaz. A probiotikumban lévő kettőre igaz ez, hogy gyulladáscsökkent hatásúak, egy antibakteriális anyagot termelnek, ez a reiterin. Ezen kívül gátolják a proinflammatorikus TNF-alfa termelést, CD4 pozitív T-helper sejteket csökkentik, és ezáltal gyulladást visszaszorítják, a gyulladásos tüneteket mérséklik, kevesebb a szondázásra jelentkező vérzés, csökkennek a vasatmélységek, de hogyha a kárieszpreventív hatást nézzük, akkor a Streptococcus mutans és a Lactobacillus számot befolyásolják, csökkentik jellemzően, nem egységesek a kutatási eredmények, de ez azért kijelenthető, hogy csökkentik, de ahol nem is csökkentik, ott a viselkedésük megváltoztatásán keresztül mégis a hatásukat mérséklik, tehát egyszerűen például a Streptococcus mutans nem képes azt a savas közeget elviselni probiotikum jelenlétében, amit saját maga állít elő, tehát növekszik a nyál pufferkapacitása, kisebb esély alakult újabb szúvasodás. Azt szeretném, hogy a hallgatóság legalább azt vigye haza ebből, hogy dentálhigiéniai kezelés elengedhetetlen. Tehát enélkül nincs sikeres konzervatív kezelés, nincs sikeres sebészeti kezelés, nincs sikeres parodontológiai kezelés, de ennek egy nagyon jó és hasznos és nagyon izgalmas kiegészítője a szájüregi probiotikum. Azért gondolom, hogy ennyire fontos, mert ez egy gyakorlatilag veszélytelen, minden kockázattól mentes kiegészítő, nem mondanám gyógyszernek, egy kiegészítő, humán eredetű, nem lehet túladagolni, 14 nap alatt széklettel ürül, még akkor is, hogyha túl sok van, recept nélkül hozzáférhető, és a említett számos előnyös tulajdonság miatt nagyon könnyen alkalmazható szer. Azért, mert szerintem egy konferencia az mindig nagyon jó alkalom arra, hogy egy kicsit kiszakadjon az ember a hétköznapokból. Most lehet az Upgrade, lehet a Dental World, lehet a Szegedi Szimpózium, mindegy. A lényeg, hogy az a hétköznapokban hajlamos az ember belefásulni dolgokba, és nem vesz észre egyébként nyilvánvaló dolgokat. Ráadásul egy konferencia egy csomó új inspirációval szolgál, akár kiállítói, akár előadói oldalról, szóval ezért szerintem egy tök jó rendezvény az Upgrade. Szóval az ide látogatók rengeteg nívós előadót hallhatnak és láthatnak, de ezen kívül ugye a mai fogászati piacnak a neves forgalmazója, mindenki az eljutó márkák is képviselik magukat, legyen szó implantációról, műszerekről, anyagokról, szóval ez így mind egyben egy nagyon jó kombináció, ráadásul kollégákkal is, ami pont inspiráló is lehet. Következő rendezvény 2026-ban a tavasszal megrendezésre kerül Upgrade. Én remélhetőleg itt leszek, nagyon szeretnék eljönni, mert az inspiráló környezet és a érdekes előadások nagyon vonzóvá teszik ezt.